És én, kedves nézőink, stúdiónkban Megyeri Mária, aki pénteken egy önálló koncertot tartott, hegedű koncertot. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Marika, milyen érzés volt a koncert pénteken? Hát ez a koncert nagyon felemelő érzés volt. Mondhatom, hogy egy életre való fantasztikus, felemelő érzést és egy maradandó érzést kaptam magától a koncerttől, vagyis az emberektől, az idősektől, mert ez idősek otthonába volt, és hát először is magáról a koncertprogramról szeretnék beszélni. Ez a koncert 2 részből állt. Az első része az klasszikus művek voltak, a mai kornak megfelelő feldolgozásban. Ez azt jelenti, hogy felturbózott tempóban, dob és különböző elektromos hangszerek kíséretével és klasszikus hangszerek kíséretével ötvözve egybe. Ami azt jelenti, hogy igen alapos felkészülést igényel, mivel hogy nem csak hogy klasszikus műről van szó, hanem a felturbozott tempó miatt technikailag is nehezebb előadni ezeket a műveket, de annál érdekesebbek. A másik része a koncertnak jazz zene volt, ez pedig egy külön kihívás a számomra, mert ezt a stílust úgy egészében el szeretném lassan sajátítani, és ez nekem egy ilyen kezdő próba volt, hogy ez hogyan is néz ki. Nagyon-nagyon boldog vagyok, mert amikor játszottam, ahogy ugye a művek haladtak egyik a másik után, mind jobban és jobban láttam az embereken azt, hogy mennyire élvezik. Sokan sírtak, mosolyogtak, csillogott a szemük, és ugyanezt éreztem, amikor gratuláltak, tehát gyönyörű szöveget, gondolatokat kaptam tőlük. És úgy érzem, hogy egy ilyen koncert alkalmával ez az a dolog, ami annyira felemelő, és amiért megéri annyit gyakorolni, és annyit fáradozni, de ez annyira nagyon jól esik az embernek, hogy ez mindent megér. Én azt javaslom, hogy mielőtt folytatnánk, nézzünk meg egy apró részletet, méghozzá Claude Bolling szerzeménye Canton Hymn.
Folytatjuk a beszélgetést Megyeri Máriával, akinek pénteken volt egy önálló koncertje, most látták az egyik részletet belőle, és én is láttam. Marika, nem láttam kottatartót. Az egész program kottatartó nélkül ment le? Igen, persze. Persze fejből játszottam végig, ami azért nagyon fontos, mert ilyenkor az előadó művész szabadabban játszik. Tehát jobban oda tud figyelni a mozdulatokra, a mindenre, ami ehhez szükséges az adott pillanatban, és ezért nagyon fontos az, hogy fejből játszunk. Hát mennyivel nehezebb mondjuk megtanulni így az egészet fejből, vagy hogyha kottából játszik az ember? Hát időbe telik, kinek hogy, van, aki gyorsabban tanul fejből, van, aki lassabban, ez attól is függ, hogy maga a mű milyen, tehát hogy mennyire nehéz, mennyire könnyű. Ez azért sok mindentől technikailag mekkora a követelménye, tehát ez több mindentől függ, de nagyon fontos, mert a kotta ugye az embert leköti, hogyha onnan nézi, úgyhogy ezért fontos meg akkor nem láthatja ugye a közönségnél se a reakciót, persze. Odafigyel. Hogy lesz kiválogatva, hogy melyik művek vannak játszva mondjuk egy ilyen koncertben? Hát mondjuk rá egy ilyen koncertnél, amit most előadtam, nagyon fontos, hogy milyen művek, és hogy hogyan van összeválogatva. Mert megtörténhet az, hogy rosszul megy a sorrend, és felborul az egész koncertnek a mondani valója. Tehát nagyon-nagyon lényeges az, hogy hogyan tesszük sorba, mit válogattunk ki, tehát melyek azok a művek, amik előadásra kerülnek. És hát nekem mondhatom, hogy szerencsés vagyok ebben, mert édesapám zeneszerző, és mivel hogy jártas szinte minden stílusban, ő segített nekem valójában összeállítani a programot, persze az én véleményemmel együtt, de ebben nekem nagyon nagy szerencsém volt. És akkor, ha vitára kerül a sor, akkor ki az, aki azt mondja, hogy nem, mégiscsak ez lesz és kész? Hát én megmondom az én véleményemet, de én szigorúan hallgatok rá. Mert ő ebben a stílusban, tehát mind komplett, ahogy előadtam, ezeket ő mind ismeri. És minden stílusban játszott már. Tehát inkább rá hallgatok. Hogy jobb játszani, hogyha van egy élő kíséret, aki kíséri az embert, vagy így, hogy el van készítve az alap, és az pontos, tehát az megy, itt nincs appelláta, hogy na most egy kicsit lekéstem, vagy ilyesmi. Én nem tudtam ezt előre, de nagyon nehéz így játszani. Megmondom őszintén, nagyon nehéz, de nagyon élvezetes. Tehát az, amennyire nehéz, az, amennyire élvezem, azt kiegyenlíti, tehát nem lehet érezni. Ugyanis arról van szó, hogy ez nem egy zongorista, például általában hegedűsöket zongora kíséri, vagy ugye zenekar, tehát ha zongora kíséri, akkor a zongora ugye tud alkalmazkodni egy kicsit a hegedűshöz. Tehát ha késik, vagy gyorsabban megy, akkor utána tud menni. A tempó, igen, mindenben, de viszont itt nem. Itt megvan a konkrét kíséret, zenekari kíséret, és itt ez megy, és itt nem lehet hibázni. Mik a jövőbeni tervek? Hát a jövőbeli tervek, én nagyon szeretnék minél többet föllépni, mert ezek a koncertek által az ember egy meghatározott koncert, pódiumi vagy előadói praxist kap, ami nekem nagyon fontos, igen. Úgyhogy én minél több föllépést el szeretnék vállalni, és meg szeretném csinálni minél több helyen. Ja, és ezt elfelejtettem még mondani, ezeket a kíséreteket a művekhez, ezt édesapám aranzsálta, és ő is játszotta, volt tanítványával, Rákics Évával együtt, és nagyon sokat köszönhetek nekik, hogy ez így meglett. Hát én nagyon szépen köszönöm, hogy eljött, és sok sikert kívánok a továbbiakban is. Kedves nézőinknek pedig azt ajánlom, nézzünk meg még egy részletet.